Üdvözlet mindenkinek, szevasztok fiúk, lányok, hát úgy néz ki, hogy mégis megnézzük együtt ezt a 2025. szeptemberi Minecraft Live-ot mindenképpen. Kíváncsi leszek erre, kíváncsi leszek erre a Minecraft Live-ra, azt mondták, hogy hosszabb lesz jóval, mint a tavalyi volt, hát ezelőtti, vagy nem is tudom, valami fél órás volt, rövid volt, nem is volt túlságosan izgalmas. Reméljük ez több újdonságot és nagyobb bejelentéseket hoz majd, utólag okosabbak leszünk. Szevasztok, szép szombatot mindenkinek, szia minden jelenlévőnek. Remélem jól vagytok, remélem mindenki jól érezte magát eddig ezen a csodás szombati napon, és meg fogjuk nézni akkor ezt a Minecraft Live-ot, mit szóltok? Mit szóltok, fiúk, lányok? Intermecset eléred? Szerintem el, hogyha lecsúszok az elejéről, akkor úgy jártam. Azt hittem, ilyen gyorsan elment a hétvége. Tegnap, mint a péntek lett volna, igaz? Mint a tegnap, még csak péntek lett volna. Ja, Bigó megy. Nem hiszem. Nem hiszem. Ja. Valószínűleg igen, lesz majd valamiféle víz alatti téma. Amúgy valami kis apró líkeket láttam én is. Valószínűleg valami víz alatti frissítés lesz. Én arra leszek amúgy főként kíváncsi itt ezzel a dologgal kapcsolatban, amúgy, hogy az 1.22-t megkapjuk-e, legalábbis az 1.21.10 az meg fog jelenni, mert az lesz a kopperes update, amikor a Copper Golem meg ezek jönnek be, ha minden igaz, hogy ez az pont 9. Pont 8-nál tartunk, ugye? Az a pont 9 lesz. És ja, ugye az 1.22-ről a következő nagy verzióváltásról fogunk-e kapni valamit. Ja, 1.21.9 jön, igen. A 1.22-re leszek én itt kíváncsi mindenképpen. Szevasztok mindenkinek, sziasztok! Ja, láttam, kikapott a Chelsea. De kikapott most a Liverpool is. Érdekes hétvége volt. Madridi derbi, az Real Madrid gatya volt. Első fél időben, azt a meccset néztem, első fél időben volt egy jó 4 órájuk, azon kívül Atleti superior volt amúgy azon a meccsen. Itt szólok, hogy Manchester ennyire rossz. Nem tudom mi a baj a Manchesternél, amúgy megmondjam az őszintét, megint kikaptak. Ja, ők megint kikaptak, szóval tudja bánat, hogy nekik mi bajuk van amúgy. Mi van annál klubnál. Azt csak ők tudhatják. Mi a Domi? Szavaztok, hello mindenkinek. YouTube-on nem megy a stream, de majd VOD-ként fel lesz amúgy töltve. Ez a Watch Party is, szóval majd vissza lehet nézni YouTube-on is. Ja, ti mit vártok? Mit vártok ettől a Minecraft Live-tól, srácok? Van valamiféle elvárásotok, vagy csak ide jöttetek, hogy hát, ha lesz valami? Hát, ha lesz valami, aminek örülhetünk itt közösen. Mikor kezdődik a Minecraft Live? 7-kor, még egy ilyen 9 perc. Még egy 9 perc, aztán kezdődik. Nem vagyok semmit már tudom? Nyilván. Legnagyobb benfentesünk. Still a Liverpool a legerősebb csapat by far a ligában? Ja, gondolom. Ja, most a City az ott lenymenetben van egy-két szezon óta. Ja, valószínűleg igen. End update. Szerintem az end update az még odébb lesz. Szerintem arra még pár évet biztos várnunk kell, srácok. Nekem ez a tippem. Idén volt mob volt, nem? Már egy ideje beszántották a mob voltokat. Most már nem csinálnak mob voltokat, hál' Istennek. Ja. Nosztalgia világot 1.10-ben? Nem hiszem, most köszi az ajánlás, de I skip on that. És itt pontosan mi is lesz? Pontosan senki nem tudja. A Minecraft streamel, bejelenti a következő dolgokat, amiket behoz majd a játékba. Gyakorlatilag ennyi a lényeg. Aztán majd, hogy miket jelentenek be, meg mennyit, ki fog derülni. Répzárdéten kívül lesz valami?
Szerintem igen, valószínűleg igen, szóval szerintem az lesz, ha én elképzelem, a Raze update-tel fogunk kezdeni, hogy akkor mit tudom, bejönnek a Raze cuccok, akkor Raze malware-t, Raze felszerelés, Raze eszközök, Raze golem, biztos látni fogjuk esetleg meló közben a kis csávót, és akkor utána pedig ledobják az atomot, hogy bang, 1.22, vagy Minecraft 2, ki tudja. Ki tudja, mi lesz itt, kérem. És mikor kerülnek be most szeptemberben? Haver, úgy kérdezed, mintha én már láttam volna. Szerinted, ha 7 perc múlva kezdődik a cucc, én már megnéztem? akkor kerülnek be a dolgok, amikor mondják. Hát, na, honnan tudjam? Honnan az anyámból tudjam? 1.21.10 lenne, beszarnék? Hát, nem tudom. Egyszer voltunk valamilyen verzió .10, egyszer volt egy olyan. Azt hiszem pont egyszer volt, 81. réteg. Ja. Még 6 perc, mire kezdődik, srácok. Még 6 perc. Ja. Láttam, mennyire elvert az Atletico Reált? Ja, megnéztem azt a meccset most. 81. réteg. 1.7.10. Nice. Ja. Kíváncsi leszek, hogy eljutunk addig. Hogyha abból indulunk ki, hogy még mennyi droppot akar, hát ki tudja, hogy mennyi droppot akarnak. Hát a Raze golemes, az fixen drop, ugye? Srácok. Ha minden igaz, a Raze golemes cucc az egy drop. Tehát nem 1.22-ös cucc, hanem 1.21.9. Azt hiszem az lesz, ez a rezes update, az egy ilyen kis drop. Ugye már az elmúlt időszakban ilyen kis droppokban adják hozzá kis apróságokat folyamatosan a játékhoz, és nem egy nagy update-ben sok mindent. És ja, majd a nagy update-re várunk. Még meg se történt, de nem tudod, ennyi? Nem tudom, hogy gondoltuk. Bétában 1.21.120.23, vagy jó, Bedrockról nem beszélünk. Az senkit nem érdekel. Kész vagyok a mostani Szobortenger nevű projektem felével. Szobortenger? Jól hangzik, Erik. Jól hangzik. Ja. Igen. 5 perc múlva kezdünk. Készítsétek be a nasit, srácok. Aztán remélhetőleg itt ledobjuk az állunkat. Egyelőre itt amúgy egy ilyen pre-show cucc megy, ami volt tavaly is. Ezek egyáltalán nem izgalmas dolgok, szóval most ezt nem tudom, hogy mutassam, mert egyáltalán a hang egyelőre nincs rajta. A hangot abból a szempontból megnézhetjük amúgy, srácok, hogy a hangerő az így jó-e, vagy hangos, vagy halk, vagy ti ezt így hogyan halljátok amúgy. Hogyha így ők beszélnek, meg én beszélek. Picit hangos. Esetleg mondjuk így, 71%-on, mit szóltok ehhez? Ez így esetleg, így most milyen? Ezeket ismerem. Kik ők? Most is hangos, legyen 60. Szép 50%, mit szóltok ehhez? Aztán próbálom, hogy nem úgy nagyon beledumálni majd, hogy ők mit csinálnak. Beledumálni az ő pofázásukba. Ezek Scar. Hermit craftosok? Igen? De ja, még egy ilyen 3 perc, mire kezdünk. Pont nem látjátok a fejemtől a timer, de amúgy ott van. Még egy ilyen 3 perc, aztán kezdünk. Nem gondoltam volna, hogy Bedrockon mennyivel durvább a videó, most töltem meg, de majdnem oda vesztem. Ja, Bedrockon sokkal keményebb a videó. Én a Candynél láttam a videót, hogy milyen erős. Igaz, hogy a Candy szerintem valamilyen bug miatt halt meg, vagy nem tudom, de ja, más kategória.
amennyire várják az emberek az end update-et, de vajon mekkora meglepettség lenne világszerte a Minecraft közösségben, ha tényleg end update-et droppolnák 1.22-be. Igen, az fixen felrobbantaná a Minecraft community-t egy end update. To be fair, nem egy videót meg. Ja, meglátjuk. Szevasz mindenkinek közben, akik csatlakoznak, szevasztok fiúk, lányok. Szevasztok, remélem jó vagytok. Nyomjuk itt a nagy reakciókat. 2 perc. Úgysem lesz end update. Most még nem, de elkerülhetetlen szerintem az, hogy egyszer eljussunk odáig, hogy legyen egy end update. Szerintem az literally elkerülhetetlen amúgy. Szerintem az elkerülhetetlen, hogy egyszer legyen egy olyan. Szép épületek itt. Average snow. F-whip. Szép épületek. Előbb-utóbb lesz majd, ja. Nem tudom, hogy majd ezt a caption bekapcsolja, mert ugye most jó, nyilván azért van, mert nem angolul beszéltek. De szerintem majd be kéne kapcsolnom, és nem tudom, hogy annak van-e esetleg a valamilyen beállításai. Text. Kicsit megnövelem a méretét, hogy mindenki láthassa. Ja, majd megnézzük, hogy ez így milyen. Ja, a Twitch-et nézem. Ja, hát meg azért is... az a helyzet, hogy azért is... Szerintem... Az a helyzet, hogy alapból, ahogyan most fejlesztik a játékot, hogy régebbi biomokba is raknak bele plusz életet, érted? Ez is abba az irányba viszi az egészet, hogy egyszer az endhez is eljutnak. Tehát érted, a sivatagot egy picit formálják, hozzátesznek ezt, azt, meg ilyenek. Na, kezdődik, srácok! It's time to Minecraft Live. Mojang Sound. Let's go. Work in progress. Early buildek. Ez még változhat. Vibrant visuals. Jön Jávára? Jáván még nincs kint a Vibrant visuals, ugye? Jó kis intrót kapunk. Ezek a mocsangos animációk mindig baromi jól néznek ki, mondjuk. Ez a halszom optikás cucc is rohadt jól néz ki amúgy. Hello mindenkinek! Chicken jockey! Let's go! Na! Nyomjuk, srácok! Welcome to Minecraft Live! Coming to you from the Mojang office in Stockholm, Sweden. Get ready for a show featuring insights from the team, never before seen game drops and lots more. The features we're announcing today will have you diving deeper and fighting smarter than ever before. De akkor... I'm Jens Bergensten. I've been working on Minecraft for quite some time. I've got loads of Minecraft memories. Too many to share here, but attending the fancy premieres of a Minecraft movie were definitely one to remember. In London, the classic red carpet was made of real grass. Getting the chance to walk it was super fun, but even more special was to see so many of you come together and share a real-life Minecraft moment in the cinemas. Our community really made those Én is dolgoznék ebben az irodában, rohadt jól néz ki amúgy a dekor. Every year, the Minecraft community grows bigger than it's ever been before. To all newcomers, tényleg erről jut eszembe, hogy mesélek valamit.
Lots of you love playing creative and survival mode as our vanilla team designs it, and that's great. And many of you have been modding the game in universe-expanding ways. We also noticed that more and more players are using marketplace content to play in their own way. No matter how long you've been playing or what you're getting up to, it's you, our community, that drives us to create. From all of us here at Mojang Studios, a huge thanks for inspiring us for all these years. You can see examples of this inspiration in the game drops that we're showing off today. We're always taking notes and keeping a close eye on your feedback as we develop. Ezt eddig is tudtuk, hogy a modok meg a modderek után mennek amúgy a fejlesztők. 1000 éve így működik a dolog. 1000 éve úgy működik, hogy csinálnak valamilyen modot a közösség, és azt picit átalakítva, de belerakják a Minecraftba a készítők. És az tök jó amúgy, hogy ezt itt elismerik. Hi everyone, welcome to this guide to Minecraft. Mindenki tudja. There is no right or wrong way to play. We all start off the same. Trees are made of wood blocks and can be broken with your hand. You'll need a crafting table, so break your wood into planks. Make sticks to craft one of the most iconic tools. Most miért van nekünk egy Minecraft tutoriálunk itt? The pickaxe. A camel. Oh, it's Jens. Hi, Jens. Hey, how's the tutorial going? Good. A camel just scared me. Yeah, they're really sneaky. Well, I guess I should start mining now. Remember, don't dig sticks. Yeah, I got it. Bye. Let's go down and find some mines. And the fastest way to find them is to dig az újaknak, akik jöttek? Nem tudom. Hú, az a vágás. Whoa, this is one weird mine. Wait, what's happening? It's shooting me. Pause. I'll just look this up. Let's see. How to find blue thingy with eyebrows. No, that's not it. Oh, wait, is this it? Oh, no, not that. No. Wait, is this even the same game? Mit nézünk, srácok? That's actually pretty cool. And update confirmed. I don't even know what I was looking for anymore. Okay, last one. That is enough internet for today. You know, there's no right or wrong way to play, but there are too many ways for one guide to cover. Just start exploring and experimenting. But if you don't know where to begin, or you get stuck, there are plenty of tutorials out there, made by the community, for the community. Yeah! Ez egy felhívás volt arra, hogy nézzünk tutoriálokat? Eddig is néztünk, valakinek lehet, hogy jó info lesz mondjuk. Thanks. Na, jöjjön a részgólem. Nézzük meg, hogy mit tud. My name is Agnes and I'm the game director for Vanilla Minecraft. And the main reason we make Minecraft is to spread as much happiness and inspiration as possible. Vanilla Minecraftnak hívják, eddig nem hívták Vanilla Minecraftnak. To do so more often and in a sustainable way. And I find that really precious. So far this year we have released 2 game drops and we got 2 more on the way. First is the Copper Age, which many of you might be familiar with. And a bit later in the show, we will be revealing an entirely new drop, which features you haven't seen before. 1.21.10. A new mob. Egy új mobban. But more on that in a bit. First, let's take a closer look at the Copper Age. Oké, ez a következő drop. Erről fogom most beszélni nagyon hamar, jövő héten. Like many of you, the shells Szeptember are one of my favorite 30-án features from the Copper Age. And when we first started to think about the concept, I was mainly excited about the very convenient hotbar swapping. But since then, we have seen players using it in so many creative ways we didn't think about, like furniture and lots of neat architectural details. I actually dusted off my very dear architectural dictionary to be able to talk about all these clever uses of the shelf. So
I now know what words like entablatures, frieze, and pilasters are. But we don't have time for all this architectural terminology. Nice. Let's hear from our lovely Dex. 2 droppot fognak bejelenteni. Nem tudom, hogy a végén lesz esetleg egy meglepetés. So the Copper Age is coming in just a few days, and it's going to expand quite a lot what you can do with copper in the game. Copper is abundant. I always find, you know, much more copper than I do coal or iron or other precious materials when mining. So we always saw copper as a decorative block, and that's exactly what players have been using it for. They've been building amazing statues and amazing cities, amazing buildings. But now we're going to introduce some more uses for copper. Now we can use it to craft tools, armor, and also the copper golem. Igen, ezt már láttuk, igen. It'll be the first mob made out of copper. Na, és az első So the Copper Golem is a new sort of friend to have in your base who's going to go through and help you organize your very messy chests if you're anything like me. Move items from the copper chest you put things in into nearby normal chests with similar items Copper chestekből átpakolják sima chestekbe a cuccokat, ahol már vannak olyan cuccok, amiket éppen pakolnak. Bonthatjuk le a szortírozó rendszert a Megabase-be. In my head, it sounds way more like a beep boop robot than it actually does in the game, but it's like beep beep. What really adds the cherry on top is the sound effects from Sandra. They just really make it feel like something's alive in your base. Starting to work with the sound on this, I wanted the fundamental to be like metal stuff, but with a hint of something more playful. This could be a good spin sound, I think. The Copper Golem doesn't have this ambient, idle sounds that it just makes when it walks around like most mobs do. So the personality would have to be in its movement. I wanted to create a voice of these like metal sounds. The Copper Golem spinning its head, and it's like something like this. I recorded milyen érdekes meló lehet ez amúgy. And death sounds. It's actually me dying. Beviszed a vasvillát, és azt unless you want to hear my voice. Betlon így izéled, így húzogatod, hogy hát egy Copper Golem hangot csinálsz. Ez a zöld lámpás amúgy and when it reaches the maximum oxidation, it will eventually freeze into place and turn into a statue. Ja, one thing that I know we both like is the fact that different statue poses will emit different redstone signals when you hook it up to a comparator. So using that, you can make these cool like password locks to your vault in your base with all of your loot in. Tök jó lehet tényleg őket használni ilyen szobornak. And then the pistons will open and your chest is right there. And of course, you can bring it back to its moving sorting self by scraping that oxidization off, so it's not permanent. There's more to this job than just all the copper. We're also adding the shelf. It's a functional block where you can put items on display, and you can also, in its powered state using redstone, do like hotbar swapping for the first time in Minecraft. We wanted players to be able to display all their treasures and trophies similar to an item frame. And you'd always want to take those items down, so that's why we added the powered shelf for swapping with the hotbar. But players have not just been using it to display their items, they've been using it as decoration detail, and that's something that really took us by surprise. Yeah, a lot of people have been using the shelf as és nagyon sokféleképpen fel lehet használni, ide néz kandalló körét, tök jól néz ki. Skirting board around a wall, I think is building. Nagyon sok helyen fel lehet használni ezeket a polcokat, basszus. Sziasztok, szia mindenkinek! Minecraft Live-ot nézünk. Miket hozzak be majd a kövi update-ekben. Azokat csekkoljuk amúgy. The Copper Age is just days away. And with this we want to sort of fulfill copper, hoe, pickaxe, axe armor, horse armor, torch, lantern, chains, bars, shelf. And it's introducing, dare I say, the new cutest mob in the game with the Copper Golem. Ooh, you're very wrong. What are you talking about? The cutest? The Golem? Are you forgetting the Happy Ghast? Oh yeah, I am forgetting the Happy Ghast. That is a cute one. Kell építeni egy kaszinót. It's very, very friendly, but takes up all your space. It's Ghosty! Who's that floaty friend cube with its many limbs? Look at these dangly things. It's a Happy Ghast, Happy Ghast.
Igen, fel lesz töltve ez a Lucky Streamek csatornára. Mik ezek? Jaj. Miért nincs Dice of Cringy mód? Cuki amúgy. Cuki nagyon. De mehetnénk már tovább a dolgok. Jó, tudom, ez egy műsor, ezt fel kell építeni, kellenek bele a kis átvezetők. Értem én. Meg amúgy, tegyük hozzá, ezek az animációk, amiket csinálnak, még egyszer mondom, ezek a mojangék, ezek baromi jól néznek ki, most függetlenül attól, hogy kicsit cringé. Baromi jól néznek ki amúgy. As Jens mentioned earlier in the show, your creativity never fails to amaze us. Let's meet 3 community members who, like millions of others, are using Minecraft to create something far beyond the game. My name is T. I'm 19 years old. De legalább azt is megtudtuk, amúgy, hogy 30-án az milyen nap? Ez most lesz, 3 nap múlva, az... Ez hétfő? Kedden jön az 1.21.9, srácok. Kedden jön az 1.21.9. Volt már valami? Hát a Copper update-et mutatták be még egyszer. Igazából mutatták, hogy mennyi Copper cucc jön be. Megmutatták a Copper golemet, hogy melózik. Most azért pofázok közben, mert ez ilyen kis filler content, ne haragudjatok. Megjön majd valami víz alatti cucc. Ennyit tudunk. Ez a kopperes drop után. És ha eljutunk a 1.21.10-ig, akkor valószínűleg. Mert mondták, hogy akkor jön a copper drop, a copper drop után megjön még egy drop. Szóval 1.21.10 lesz. Kipróbáljuk majd a kis csávót, simán. Simán, lehet, hogy még a, mondom, majd még a sorterbe is lehet, hogy be lesz építve. Vagy unstackable részre, vagy multi-item részre, nem tudom. De a story is telkesek, meg Candy majd gondolkodik rajta. Unstackable multi-item gyorsabban van, ja. De adom a mamát amúgy. Minecraft streamer. Que mis hijos son streamers y siempre estaban detrás de cámara y el chat pedía que me presentara y que yo hablara y que jugara. Lo primero que hice fue en pleno directo conocer lo que era un creeper. Pienso que Minecraft es una comunidad que puede ser muy positiva. Me he encontrado en diferentes situaciones que me han podido dar la posibilidad de ayudar a muchísimos chicos y chicas. Los que adopté son todos los que han ingresado a jugar conmigo. En este momento tenemos un survival. Ya que vamos a sacar una foto. Puede ser que lo que haya cambiado es darle menos tiempo al tejido. These stories are just a tiny peek into the endless creativity that defines our community. So keep building, creating, and exploring, and see where it takes you. Hell yeah. Let's go. Now, a first look at an upcoming collaboration. Collab. Batman. Milyen Minecraft collab lesz? Dragon Ball! Ez tudom, hogy Bedrockos marketplace-es lószar. De sokan szeretik a Dragon Ballt. What? Son Goku.
Vagy Goku, nem tudom, valamelyik Dragon Ball DLC coming soon. Let's go. Alig várom. Deep Dark, what? Így vannak elnevezve a izék, a irodák, vagy a konferencia termek. Biomokként. And now it's time to reveal a brand new, unseen game drop that we are planning to release later this year. Még idén jön. These features can make traversing the Minecraft world more varied, interesting and fun. And fun is important. I've already hinted that the new drop includes a mob. And to find it, we must leave the surface and sink into the depths of the ocean. Az óceán mélyén lesz egy új mob. It's almost like a hidden world, both calming and thrilling. Down here, among shipwrecks and seagrass, our creature drifts in stillness. Its shape and color might remind you of a shell that already exists in Minecraft. The drow seem to be particularly fond of it. It might take some underwater exploration, but if you're lucky, you will see one of these floating into view. The Nautilus. Nautilus. Ah! Fúj! So, the Nautilus is a new underwater mob you find in the oceans. Ez mi magyarul? Motion. It sort of uses its tentacles to propel forward, and it has a similar movement to the Happy Ghast, so it has an abrupt turn. It's like the Happy Ghast of the seas. Wow. A tengerek Happy Ghastja. One thing in particular that is really cool, I think, with the Nautilus, and that is that you can tame it, and when you have tamed it, you can ride it. What? Yes, the Nautilus is a mob you can ride on, and in order to do that, you first need to tame it, and you use pufferfish. And then you need to put on a saddle, and then you can control it just how you Pufferfish-sel meg lehet szelidíteni, aztán lehet vele ride-olni. While you are riding the Nautilus, you get the super cool effect, the Breath of the Nautilus effect. Which means that you can be on the Nautilus without having to get oxygen, because it pauses the oxygen bar. Aha, legalább kapunk légzést alatt. Underwater base, and yeah, you're gonna be safe. So the Happy Ghast made it easier to build in the skies, and the Nautilus will make it easier to build underwater. I can see players doing triathlon races with the various mounts. Happy Ghast, víz alatti építéshez, I don't know, nem biztos, hogy lehet inkább konduitokat pakolok amúgy. So it's gonna move in the direction you're looking at, right? The direction you're aiming your camera. Nautilus magyarul is Nautilus? You can also dash while you are riding the Nautilus, which means that the Nautilus will like dash forward. Which is super cool underwater, like it allows you to get around faster. So if you are, for whatever reason, looking straight out of the surface, you will jump out of the water and then afterwards back down again. Which is very fun to do. Don't do it near land. No. Okay. And there is Nautilus armor, so you can put on armor on your Nautilus. For example, you can have like a golden Nautilus armor and a diamond Nautilus armor. Lehet rá armort adni. There is also a zombie Nautilus. Zombie Nautilus. Na, ha megöljük Nautilus shell-t dob legalább, hogy valami értelme is legyen? Compared to the regular one, which is like normally a bit more orange, more golden. The zombie Nautilus spawns with a drowned on top of it, so it's quite scary. Yeah, you get the drowned with the trident, throwing tridents at you, and then the Nautilus charging at you. So it's yeah, quite a deadly combo. It is. I think it's really neat that you use the pufferfish to tame the Nautilus so you can ride on it. And if you have two tame Nautiluses nearby each other, and once you feed it, they will produce a baby Nautilus. Super. And it's also pufferfish that you use to make water-breathing potions. So it feels like this kind of Minecraft logic that pufferfish is the thing that unlocks breathing underwater. Yes, it is. De shell-eket valamelyik csak dob, ugye? The Nautilus is not the only thing we are revealing today.
In fact, let us leave the oceans and instead go visit a crafting table. Because with 2 sticks and 1 ingot, you get to create something very new. Bökő. The spear. The spear is the first tier weapon we've had in a very long time. It has 2 modes of attacking. One of them is a jab, and the other is a charge. The charge attack is something that does damage based on how fast you're going. So the faster you go, the more damage you deal with it. Jesus. Once the spear is lowered, then it's gonna be still, and this is the ideal state of the spear because it's gonna deal damage, it's gonna deal knockback, and it's gonna dismount. Then the spear starts shaking, then you can no longer dismount targets, and eventually it drops down. It can still deal damage, but no knockback. And finally it raises back up, and then you have to lower it again. It's kind of like the spear is really heavy, so you can only hold it like for a while and then start. And right, also like the better tiers are even heavier, which also Elitrával belerepülök egy enemy-be, úgyhogy fogom a spearemet, akkor van hitelek valamit, biztos? Jousting, but you know, horse jousting, but why not Nautilus jousting? Jousting in the sky with Elytra, or attacking from the sky with Elytra. Jumping down off the Epigas and then flying into your enemies. Horizontális mész, és tényleg. És tényleg ugyanaz, mint a méz, csak egy másik síkból. Like, thanks to the dash attack and all the timing and like the velocity and the angle, this definitely is a weapon that requires some like training and skill to be really good at, which I think is really fun. It adds a depth and I think it's gonna unlock a lot of really interesting PvP opportunities. Kíváncsi vagyok, hogy kiválthatja valamilyen... You're not the only ones who get this new weapon. So the zombie horse now spawn with a zombie holding a spear in its hand. And the zombie horse will also spawn for the first time in survival. What? Zombie lova! So it's already pretty dangerous going around at night, but now there's gonna be one more danger because there's gonna be zombies with spears on zombie horses. Zombie squared, a lot of zombies. Na, végre valami unexpected, so, jó? To recap, this future drop comes with the Nautilus armor, zombie Nautilus with round on, of course the spear, and also the zombie horse. So Survival-ben először lesz zombi ló a játékban. Mounts of Mayhem. Mounts of Mayhem. This drop is planned to release Zombie Nautilus, Zombie Horse. Jó, a zombi ló adom amúgy, az nagyon menő. Zombi ló nagyon menő, és főleg, hogyha ezzel a spear-rel spawnol rajta a csávó amúgy így. Minecraft continues to get bigger and better. Ja. We've shown off the copper drop, which is coming soon, and a few of the features from Mounts of Mayhem, which will be in testing in the near future and due to release later this year. We can't wait to see what you create with the new features and your upcoming underwater adventures. It takes me back to the update Aquatic, only now you'll have one more pointy stabby weapon to play with. For more on both game drops, stay tuned for the Deep Dig after show. That's it. I've heard a rumor that I'll be facing off against the cheerful Minecraft expert, Tabo. It starts right now. Yep. GG. GG. Jó, 1.22-t nem kaptunk. 1.22-t nem kaptunk, srácok. De a következő 2 droppot megkaptuk, hogy mik lesznek azok. Ez mi ez a Deep Dig? Ja, ezt csak így hívják, jó, oké. Így hívják az after show-t. Az a legtabó? Ja... CMGT csöcsöm. Ennyi volt, igen, ennyi volt konkrétan. Hát ez is fél óra volt, ugyanúgy fél óra volt, mint az előző, nagyon rövid volt. Nagyon rövid volt. Én nagyon reménykedtem benne, srácok, hogy az 1.22-ből kapunk valamit. Én nagyon reménykedtem belőle, hogy az 1.22-ből kapunk valamit, de megkaptuk az 1.21.9-et, hogy az konkrétan, amit már eddig is tudtunk, ugye a kopperes cucc.
És hát megtudtuk az 1.21.10-et is. Igen, ennyi. Megtudtuk az 1.21.10-et is, ami pedig akkor ez a Nautilus update cucc plusz Zombie plusz Spear. Ja. De 1.22-ről semmit, egy képkockán meg semmit, szóval kíváncsi vagyok, meddig megyünk tovább még ezekkel a droppokkal. Kíváncsi vagyok, meddig megyünk még tovább ezekkel a droppokkal, és mikor élünk erre 1.22-re, basszus. Ja, meg a Base projekt után állatkert, meg All Item Museum bővítés. Állatkertben amúgy arra lennék, az All Item-et szerintem felesleges, de az állatkertnek lehet több értelme van amúgy. Meg a Base után lehet rápörgünk, vagy helyet kell találni a dolgoknak. Helyet kell találni, de a zombilóhoz már benne kell lennie, de elvileg még idén. Azt mondták, hogy idén kicsit később jön az 1.21.10, ugye a Nautilusos update. Állatkert bővítés nagyot menne, amúgy szerintem is. Candy meg Chatty, mit szóltok hozzá? December? Hát nem tudom, azt mondták, hogy még idén elvileg. És akkor decemberben lesz 1.22, nem, most mondtam, hogy nem. Nem, semmit nem tudunk 1.22-ről. Semmit. Semmit nem tudunk 1.22-ről. A következő 2 drop, tehát a 21.9 és a 21.10, azokat mutatták most itt be. 30-án kedden jön a 21.9, és még idén a 21.10. Mehet? Nem kis projekt for sure. Ja, meg az azért kicsit odébb lesz amúgy is, meg a Base-t azért. Csak úgy mégiscsak föl kéne építeni, nem? Érdekes volt, de többre számítottam. Én is, meg főleg azért, mert voltak olyan leakek, hogy ez kétszer, de lehet, hogy 3-szor hosszabb lesz, mint az előző. Azt a ló fenét. Ugyanolyan rövid volt. Ugyanolyan rövid volt. Lehet végül nem is lesz ebben az évben? Mármint mi? Hát most azt, amiket most itt abból tudunk kiindulni, amiket most itt elmondtak, ugye az 21.9 meg a 21.10 jön elvileg még idén. De a zombiló amúgy az komoly. Ugye a zombiló az már nagyon régóta benn van a játékban konkrétan, de Survivalben semmilyen módon nem tudsz találkozni vele. És most kerül be Survivalbe először. És igaz, mit fog dobni, akkor legyen már értelme. Köbi a Giant, tényleg, van egy ilyen hatalmas nagy zombi is a játékban, de az se spannol Survivalben. Ja, igazából, ha Nautilus Shell-t dob, akkor van értelme. Fel lehet szépen szaporítani őket, jó sok pufferfish-sel, és akkor Nautilus Shell-t sokkal könnyebb lesz majd szerezned. Mi az Isten ez? Ami tök jó. Mert most amúgy azért nem olyan könnyű szerezni olyan shelleket amúgy, és 8 darab kell abból egy conduithoz például. Vajon bántani fog, ha közel megyünk? Mire gondolsz, a zombilóra? A zombiló, hogy bántani fog? Ezt szerintem lehet. Szerintem agresszív mob lesz, gondolom. De a csontvázas nem bánt. Nem tudom, hogy maga a ló tud-e bántani. Ez érdekes kérdés. Érdekes kérdés. Ja, tényleg van még egy Illusioner is a játékban, igen, az sem spannol itt Survivalben. Ja. Még egy, az ilyen Evokerhez hasonló kis csávó, de az se spannol, igen. Szerintem csak a mob fog tudni rajta bántani, lehet. Az évvel így van, igen, a Skeleton lóval így van. Amúgy. Bántani nem fog, csak ha ülnek rajta, lehet. Nem árt egy-kettő új mob sosem, viszont valószínű ez is egy olyan fegyver lesz, amit max addig használ az ember, amíg az advancement-jét megcsinálja. Valószínűleg igen, én is így gondolnám. Kíváncsi vagyok, hogy bármilyen kombatban ki tudja váltani a kardot. Tehát például Raidnél van-e értelme lóra ülni, és akkor lóval belerohanni mindenkibe.
Meg a shelfek. Amúgy a shelf az egy kicsit ilyen underrated. Kicsit ilyen underrated feature lesz itt a következő kopperes update-ben, ami kedden jön. Fú, nagyon sok mindenre fel lehet használni. Nagyon sok helyre. A hotbar swapon nem tudom, hogyan lehetne használni, de buildingre nagyon jó. Amúgy én azt nem is értem, hogy működik, megmondom az őszintét, hogy hogyan cseréli ki az egészet egyszerre. Ki tudod cserélni, mivel letenni a teljes hotbarodat. Ja, szóval, hogyha... Vágom. V1 Ard már 32 hónapja feliratkozó. Ha van egy üres polc, oda megyek, jobb klikkelek, leteszek mindent, a teléből meg visszafelveszek mindent. Szia Vizuka, köszönöm a félsztek hónapot. Csőreg. Hellóka. Ja, hogy így működik. Meg ez a ventilátorgenyó tök jól néz ki, amúgy baromi jól néznek ki ezek az animált cuccok. Ez rohadt jól néz ki. Milyen jól meg van csinálva az illúziója, mint a forogna. Ja, mindegy. Igazából én kicsit csalódott vagyok, mert én 1.22 izét vártam. Én vártam volna, hogy 1.22-ből látunk valamit. De nem, 2 kisebb droppot mutatták be. Talán majd márciusban, srácok. Talán majd márciusban meg fogunk tudni valamit az 1.22-ről. Mikor jött ki az 1.21? Keressen már rá valaki, mikor jött ki az 1.21? Soha nem lesz. 1.21.11. Alig várom. Én tudom, én ezt helyén kezelem, szerintem Team Tom, hogy én adom ezeket a droppokat, amúgy én el vagyok velük, szóval én amikor mindig kérdeznek róla a chaten, mindig mondom is, hogy tök jó, hogy folyamatosan jönnek ezek a kis feature-ök. Mindenki nyilván jobban szereti a nagyobb update-eket. It's fine, de azért vagyok, itt a tabó, azért vagyok kicsit csalódott, mert 1.22 bejelentést vártam. Érted? Szóval nem azért, hogy mik jönnek, hanem azért, mert kicsit többet vártam. 2024 júniusban jött. Hát az még csak most volt egy éve, akkor igazából amúgy it's fine. Talán majd márciusban bejelentik a 22-t. Amúgy ha kap valami területi sebzés enchantot, akkor egy rénnél még lehet tök hasznos. Kíváncsi vagyok, tényleg jönne valami specifikus enchant a spearre, de biztos jön, nem? Valami biztos jön. 21 a bő egy éves update-ja. De ugye azóta meg folyamatosan jönnek. Na arra vagyok kíváncsi, hogy amúgy most itt erre, ha már megvártuk, ha megölik, vagy valami, shell kapunk-e? Figyeljetek. Szóval ja, valami, nem tudom. Double pen. Nautilus Armorra kéne speed enchant. The most amazing aquadome full of Nautilus, and now it's real. I'm jazzed. This is an extra cool moment for you. This is bökésőt. This is maybe the greatest mob you could have added to the megjelenik a bloha. Well said, well said. I think vibrant visuals. Kapjátok az 5 bökést. Of course everywhere, but really underwater. A shader mikor jön? Nem tudjuk, hogy Jávába egyáltalán jön-e valamikor. Amúgy, igen, elvileg jön valamikor, de nyilván Jávában nem olyan fontos, mert itt van az Iris nekünk, szóval. Na öld meg! Öld meg! The Nautilus do love pufferfish. Yes. Now you can saddle him. What should I name him? Linda. Linda. This is Linda. Mint a zombisat. Shader mikor jön? 1273 óra múlva.
Lópáncélra sincsen, meg a kutyapáncélra sincs semmilyen enchant. Ja, valószínűleg nem lesz enchantolható. De mennyire gyors amúgy? Szóval így mutassátok meg így FPS nézetbe, hogyha mész vele, hogy milyen gyorsan mész vele, muti már? As you might see now, the oxygen bar is paused, and I think this is a really elegant design because we didn't want it to be like too overpowered. Lassanak tűnik, nem? Hát ilyen tényleg ilyen happy ghost speed. Így ránézésre, az a delfin meg nagyon meg van bolondulva. Annál gyorsabb azért, azt mondod? Jávában is lesz Copperset? Persze. Persze mindig verzióban lesz Copperset, Copper eszközök, Copper kulem. De az nem új info. Lehet dashelni vele, aha. És azariázni vele nem lehet. Mit akarsz? Ez tök gyorsan megy. But we need to come back to our jousting arena and play a little bit with the spear. Agnes, can you start by nem tudtuk meg, hogy dobnak-e selleket. Nem tudtuk meg. So, it's shaped like a spear. Makes sense. Very intuitive. Diamond spear. Okay. Which is quite epic that we're adding a tiered weapon. I think it's super cool. It was long time ago. Jó, nagy ez a láncsa. MKMSZ már 45 hónapja feliratkozó, Luke You do like this, going in like that, and you see also like that it has a cooldown effect. And then you have the charge attack. So we have given it 3 steps. So the first steps here, you can do 3 things. You can dismount, you can do damage, and you can do a pushback. But you see also here, you're holding it a while, it's going to be heavy. So as soon as it starts shaking like that, you can only do 2 things. You can push back and you can do damage. And then in the last step here, it's so heavy. So in the last one, you can only do damage. So to time it right when you are in a fight, try to be here. When you're on the horse, you just bring it down at that right moment. Exactly. I like this so much like strategy to this weapon. Ugye nehéz a láncsa. Szóval nincsen, hogy tudod tartani a végtelenségig, hanem egy idő után már nem tudod tartani. If you just like quickly switch to the other one? Like this quick. Yeah. Oh, cool. And they also, we really wanted to feel of the higher tier, so it will animate faster down, but it will be slower up the higher tier you have. Because it's heavier. Yeah. Oh, okay. It's also quite fun to do jousting on the Nautilus, and especially with the dash, because then you go, fast. Yeah, so really fast. You will do more damage with a spear. Két faj és egy gyémánt, bezeg a kard, az nem nehéz. Hát jó van. It's really fun with the velocity, because that also means. De ugye csak akkor, mikor kitartod a láncsát. Movement speed of the horses and the horse breeding. Oh, it's all connected. Right, it's all connected. The funny thing though is that it also, the velocity of the target is also part of the damage calculation. If you're unlucky, you might be super fast and you're going to do this, a spear attack, but the other one attack you first. And then your velocity makes you also, So you take more damage. So it has like Na jó van, srácok. I don't know. Elbolondoznak még itt ezzel a kis lovagi tornájukkal a srácok. Ja, szóval még egyszer összefoglalva, 1.21.9 Copper update, Copper cuccok, 1.21.10, Nautilus cuccok, Spear, Zombie-Lau. That's it, ennyit tudtunk meg, nem lettünk sokkal okosabbak. Az aftershow után már nem fognak semmit izélni, nem? Tehát nem hiszem, hogy annyira csíkik lennének, hogy az aftershow után bedobnának valamit. A lot to do with modern version combat. I think. We'll just have to genuinely, if I was to make any prediction, I think the end update. Hát end update a stream végén, az endjén
probably the thing people were most excited about on that. Nagyon jó. You know, the Minecraft community. Nem vagyok lenyűgözve? All right, now Tubbo and Linda, you have everything you need for jousting with each other. You may have taught me much today. Lucky, hol a Survivor világod, melyik csatornán? Egyiken sem. Egyiken sem. Agnes, can you count them down so they can put these words into action? Ready, set, go. Hú, de izgulok. They're getting up some speed, and Linda got the first hit. Genius hit. Okay, back around. I can't even believe I did that. I'm strafing. Linda, I'm strafing. I'm weaving. You're evading me. Tubbo's just chasing you down. Oh, you elusive Linda. What is this? I right. Come here. Oh, they hit each other. Okay, I understand. Saturation up. Saturation up. Dodge. Okay, you gotta get some speed up. Tubbo gets his revenge. Nem kit érdekel, azt térjenek már a lényegre. Megvolt a lényeg. Tehát Terdikm. A lényeg az már megvolt. Ez már az after show. Ez a show utáni levezetés konkrétan. A lényegen már túl vagyunk. Ennyi volt. Kettő dropról kaptuk meg az infókat. Figyelj, sokkal jobb, mint hogyha csak a Copper update-et, a Copper gólemet jelentették volna be még egyszer. Annál egy fokkal jobb. Annál egy fokkal jobb volt, hogy legalább kaptunk valamit. Meg kaptuk egy unexpected dolgot, hogy behozzák a zombie laut. Az legalább tökre unexpected volt. De azok zombi natuluszok, vagy csak gyémánt ruhában vannak? What we have here is a race. It's called winner or not a loser. And no one wants to be the not a loser. Zombie The lócke. rules are simple. You will run, jump off the cliff. At the bottom there is a nautilus for each of you, and they are already tamed. Mount the Versenyezzek egyet. follow the magma blocks. Watch out for obstacles. Jól néz ki ez a pálya amúgy. The first one to cross the finish line is the winner. Ilyen survival-ben zombie ló, jaja. Baby tinta amikor jönnek, vagy már benn vannak? Már benn vannak. Benn vannak a játékban. Elbeszélgetsz az izével? Szolgával? Na mindegy, azért még megvárom a végét, hogy rendesen le legyen zárva ez a dolog, de ugye már nem fogunk nagyon... Nem nagyon fogunk új dolgot már látni, ugye a bejelentések megvoltak. Bejelentések megvoltak. Hányan nézik ezt most Twitchen? 6900-on. Gondolom már sokan elkapcsoltak. Tábónak sima win lesz. Egy jó, itt Tábó izél amúgy. Minek mondják? Smurföl. Nem, azért Jeb is tud menni előbben. Ez hetek Kazinc Barcika meccset láttam-e? Ha láttam volna, szememet kinyomtam volna már inkább biztos. Nem nézek magyar klubfocit. Nem nézek magyar klubfocit. NB1-et. Az Atletico Real 5-2, ja. De nem volt jó, főleg a védekezésre. Fú, nagyon gatya volt. Ki járt a jab? Nem. Tubbo. I mean, Jens, you were right behind. Yeah, I got stuck on that last. Yeah, I'm very disappointed. Good game. Yes, good game. But that was only one of our two challenges. Még egy challenge. Na jó van, hagyjatok már békén. In the very ominous lava basement, which is in my basement apparently. And so, okay. The first thing you're gonna do is go over to the shelf, equip yourself, you have armor, you have a spear. When I say start... A loptról focizsok a szomszéd faluba jönnek? Persze, hogy most vagyok beteg és nem tudok elmenni. Ó, sajnálom. Jobbulás. Jobbulás, Bandi. Jó kis mennyei megyei. Netherite Spear volt? Nem is láttam. Splitting Table-be lehet izélni? Fejleszteni gyémántról?
this one more time. Okay, what is your patient strategy, Tubbo? Oh, to not get poisoned like that. Not get poisoned. Oh no. Oh, I'm gonna run out. Na mennyire hasznos ez, hogyha belerohannunk egy enemibe I got poisoned. Oh no, Agnes. feltartott láncsával. Get down there. I need a horse Get back in the battle. I'm gonna back up. Like I'm Jó, ez dog shit. Jó, actual dog shit. Vagy csak az a baj, hogy bedrockon játszanak amúgy. Akkora bugos fos ez a játék, hát melbe döfi hallod. Semmi, semmi. Istenem. Ez a Bedrock Edition. Tubbo's going on foot. Okay, you know what we're gonna do? We're gonna do a strategic hunger reset. There we go. No. Agnes, you're very close. I think I have one here. You got your spear. Is Jens down to 1? Yeah, I think so. Oh no. I need to get my gears down. Okay, it's actually... Agnesnek a lábaival, mi a baja amúgy? Fú, nagyon rossz a spear. Nagyon rossz a spear. Okay, Jens wins. It's official. I heard from the other room. Hogyha csak így böködsz vele. Akkor azok a láb... Ennél csáppásabban nem lehet ülni amúgy. Az a helyzet, hogy hogyha lóval valakivel belerohansz, akkor lehet, hogy van értelme, de... És most az end update. Bye! Bye! És one more thing. Akkor anyátokat. Majd márciusba, srácok. Majd márciusba meglátjuk, hogy mi lesz ezzel. Rohadt életben. De ez volt a Minecraft Live-unk, srácok. Következő kettő droppunknak a izéje megvan. Témája. Yes. Yeah. Soha nem akarnak end update-et? Elkerülhetetlen, hogy ne jussanak el majd odáig. Elkerülhetetlen. Literally. Majd te megcsinálod az end update-et? Akkor nem kérek inkább. Na jó van, srácok, köszönöm, hogy itt voltatok ezen a kis watch party, megnéztük ezeket a nagyszerű bejelentéseket. Ja. Jön akkor 30-án a Copper cucc, aztán majd még idén ez a Natulusos cucc. További szép hétvégét kívánunk mindenkinek. Hétfőn találkozunk. Hétvégén igen, visszanézhető lesz. Itt egyből szaboknak, YouTube-on meg, hát szerintem holnaptól. Ja, szóval további szép hétvégét, holnap vasárnap, pihenjétek ki magatokat, meg minden. Fogunk találkozni, mindenképpen fogunk találkozni hétfőn, 17 óra 00-kor, ahol folytatjuk az északi részének az építését az oldalsó hegyeknek. Már 14,4%-nál vagyunk, ami már majdnem kész. Hétfőn találkozni, hogy itt voltatok. Sziasztok, csecső!